A Föld állatai, negyedik rész. 7 kontinensen, mindegyiken 6 állat, az 42. Készen állunk megint, akkor már nézzük is őket újra a Föld részeken. Afrika. Szurikáta. A szurikáta az állatok kukucskálója. Bohókásan nyújtózó teste és éles szeme segítségével semmi sem kerülheti el a figyelmét. Méhészborz. Rettenthetetlen állat, legendásan híres arról, hogy nem fél senkitől. Mérges kígyókra és skorpiókra is vadászik. Okapi. Nagyon rejtőzködő, az egyik legkésőbb felfedezett nagytestű afrikai vad. Sokak szerint egy zebralábú zsiráf. Daru. Felénk is vannak darvak, de az itteniek sokkal színesebbek. Nagy testű madarak, akiknek csapatos vonulása még az űrből is látható. Varacskos disznó. Ízletes húsával nincs egyszerű élete a ragadozóktól hemzsegő szavannán, de az éles agyaraival azért oda-oda szúr az ellenfeleknek. Bivaj. Az afrikai kafferbivaj hatalmas erejű állat, amely még egy oroszlán falkát is tiszteletre kényszerít, ha keresztezi az útját. Afrika után ugye Amerika felé szoktuk venni az irányt. Észak-Amerika. Harkály. A harkály a fák doktora. Odúkat válj a törzsükbe, de ezzel gyógyítja is őket a farontó lárváktól. Integető rák. Az integető rák egyik ollója jóval nagyobb, mint a másik. A hímek ezzel integetnek a nőstényeknek, hogy elcsábítsák őket. Oposszum. Az oposszum az egyetlen Ausztrálián kívüli erszényes, kicsinyei rendszerint a hátán sorakoznak. Egészen aranyosak, ha éppen nem a szemetesekben garázdálkodnak. Axolot. Az axolot, a mexikói sétáló hal, egy szokatlan megjelenésű kétéltű. Aki szeretne otthonra axikat, akváriumban is tarthatóak. Jávorszarvas. A jávorszarvas hatalmas, lapát formájú agancsai minden télen lehullanak, amiket aztán tavasszal újra növeszt. Lazac. A lazacok a folyókban az árral felfelé nagyokat ugrálva úsznak a szaporodási helyükre. Csak hogy ezt az utazást fogukat fenve a medvék is várják. Majd nézzük, biztosan megint egészen más milyen állatok lesznek a Föld túloldalán. Ázsia. Aranyfácán. Az egyik legragyogóbb színű madár, hosszú farktollakkal a szerencse és a jólét szimbóluma. Kancsil. Fantasztikus kis lény, a legkisebb patás állat. Olyan, mint egy miniatűr őz vagy szarvas. Vörös panda. Másként macska medve, mivel a mosómacikra emlékeztető arcmaszkot visel, miközben van benne valami cicás is. Pióca. A pióca vérszívó képességét régen orvosi célokra használták, mert a nyála sok nyavajára jótékony hatású. Repülő mókus. A repülő mókus a végtagjai között kifeszülő bőrvitorlával nagy pontossággal kormányozza magát a levegőben. Így siklik a fák között. Varangy.
Ha a mezőkön járva egy ilyesmi állatba botlunk, nézzük meg, hogyan menekül. Ha gyorsan elugrál, akkor béka. Ha elmászik, akkor varangy. A következő földrészen mindig egyedi teremtmények vannak. Ausztrália. Dugong. A dugong egy óriási vízi tehén, igen békés, növényevő jószág. Szirénféle, mivel az emlői a két melső lábai között vannak. Paradicsommadár. A paradicsommadaraknak káprázatos párzási rítusaik vannak, a hím nem csak pompás tollazatával igyekszik felkelteni a tojó figyelmét, de parádés táncával is. Dingo. A dingo egy visszavadult kutyaféle, vagyis korábban házi állat volt, de rájött, hogy igazából jobb neki a természetben. Bohóchal. A bohóchal mérges tengeri rózsákkal barátkozik, a tapogatóik ölelésében él, ahol teljes biztonságban van a ragadozóktól. Cserébe pedig ő is segít a rózsának. Tüskés ördög. A tüskés ördög szélsőségesen száraz körülményeket is kibír. Tövisei lehetővé teszik, hogy közvetlenül vegye fel rajtuk keresztül az esővizet. Kék méh. Hát igen, hol máshol is lehetnének kékek a méhek, mint Ausztráliában. Mindenhol jó, de a legjobb otthon. Vagyis indulás haza a kontinensre, ahol Magyarország is található. Európa. Uhu. Az uhu, vagy másként füles bagoly jól látható tollfülének semmi köze a halláshoz, az csak dísz. A madarak füle a szemük mellett, a tollak alatt található. Szent János bogár. A Szent János bogarak, mikor rajzani kezdenek a sötétben, mesebeli világító tájjá változtatják az erdőket és réteket. Zerge. Mozgékonyságukról ismert hegyi kecskék hihetetlen sebességgel képesek felszáguldani a meredek hegyoldalakon. Ponty. A karácsonyi asztalról nézhet velünk szembe, mivel nálunk hagyományos étel. Remek halászlé főzhető belőle. Görény. A görény talán még a borznál is büdösebb, viszont ügyes ragadozó, az odójában télire élelmiszerkészletet gyűjt, ami ott mély hűtődik és hónapokig friss marad. Kérész. Nálunk a Tiszán sok kérész van. 3 éven keresztül lárvaként fejlődnek, majd csupán egyetlen napig élnek. Ha valami nagyon rövid ideig tart, ezért mondják tiszavirág életűnek. Dél-Amerika. Kajmán. A kajmánok pár méterrel rövidebbek, mint rokonaik, a krokodil és az aligátor. Érdekesség, hogy az esős évszak beköszöntéig nyári álmot alszanak. Nandu. Folytassuk a sort. Strucc, emu és nandu. Ugyanis a nandu a dél-amerikai változata ezeknek a gyorsan futó nagy, de repülni nem tudó madaraknak. Csincsilla. Csillogó, vidám szemecskéivel és sejmes bundájával teljesen el tudja bűvölni az embereket, házi kedvencként akár otthon is. Angolna. Az errefelé élő elektromos angolna képes áramot termelni a testében, majd ezt arra használni, hogy megbénítsa vele az áldozatát. Baziliszkusz. A baziliszkusz egy a két hátsó lábán szaladó gyík. Fantasztikus módon ráadásul mindezt a víz felszínén is tudja. Hárpia.
rendszerint azt gondolják róla, hogy egy jelmezbe bújt ember, igazából egy sasféle, amely majmokra vadászik. Majd pedig jöjjön a hetedik földrész. Antarktika, ahogy szoktuk ismét, a sarkvidékek és a tundra állataival együtt. Rozsomák. Népies nevén torkos borz, híres arról, hogy zsákmányát szőröstől bőröstől megeszi. Beluga. Fehér delfinként ismert, de igazából nem delfin. Képes viszont megtanulni a nyelvüket, tehát egy másik fajét, ami egészen elképesztő teljesítmény egy állattól. Hópárduc. A hópárduc óriási magasságokban honos a hegyekben. Ugró ereje segítségével gyakran, megközelíthetetlen szikla kiszöggelésekre is eljut. Sarki lúd. A sarki ludak nagy vándorok. Jellegzetes V-alakban repülnek az égbolton, majd a vízen éjszakáznak. Tengeri csillag. A tengeri csillag felgyorsítva, így lépked a karjaival. A valóságban viszont csupán egy csiga sebességével. Hermelin. A hermelin a rejtőzködés nagymestere. Havas teleken a barnás bundáját fehérre cseréli, csupán a farka vége marad fekete. És bizony még mindig vannak állatok, akik kimaradtak. A cecelégy, a gyöngytyúk vagy a gazella, aki mondani is szeretne valamit. Kedves gyerekek! Ugye ti majd vigyáztok ránk? Köszi szépen!